Üdvözlöm! Bába Mihály vagyok, ágyipoloska írtószakember. Évente több száz helyen írtunk ágyipoloskát kollégáimmal, magánszemélyeknek és szállodáknak. Azért nézi most ön ezt a videót, mert a lakása ágyipoloskával fertőzött. Szeretném elmondani azokat a legfontosabb tudnivalókat, amelyekre szüksége lesz ahhoz, hogy az írtás sikeres legyen, és ön minél rövidebb időn belül megszabaduljon az ágyipoloskáktól. Mit kell tenni az írtás előtt? Érkezésünk előtt kérjük takarítson ki és tegyen rendet a lakásba. A használt ruhát tegye szennyes tartóba vagy mossa ki. A tiszta ruhát helyezze el a szekrénybe. Az ágynemű tartóból, ha vannak nagyobb, nehezen mozdítható tárgyak, pakolja ki és tegye őket egy jól zárható nylonzsákba. Az ágynemű maradhat az ágyon, mi azt átnézzük és kezeljük. Az ágynemű húzatokat viszont cserélni kell, és lehetőség szerint hetente mosni. Ne vigyen ki ágyipoloskával fertőzött tárgyat a szobából, amit a kezelés után vissza akar vinni. Fontos tudni, hogy paplamba, párnába és matracba a poloskák nem fújják be magukat. Azoknak csak a felszínén tartózkodnak, vagy az ágyban és annak környékén rejtőzködnek el. Bármilyen bútort, eszközt, amit kidob a lakásból, azt el kell látni ágyipoloska fertőzött felirattal, és használhatatlanná kell tenni, nehogy más hazavigye és behurcolja vele az ágyipoloskát. A tárgyak kidobásakor oda kell figyelni arra is, hogy az épületbe ne szórják szét az ágyipoloskákat. Mit értek ez alatt? Amikor kidobják mondjuk az ágyat, és leviszik a társasház folyosóján, akkor azt úgy kell tenni, hogy ne szoródjanak le róla az ágyipoloskák, akár több emeleten vagy a liftben. Fertőzött tárgyakat tilos a pincében folyosón tárolni. Az épülettől olyan távolságra kell elhelyezni, hogy onnan ne tudjanak visszamászni az ágyipoloskák. Miből áll a szobák kezelése? Első lépésként mindig permetezést végzünk. Az ágyipoloskák nem ugranak vagy repülnek. Ahhoz, hogy tudjanak táplálkozni, az embereknek huzamosabb ideig nyugalomba egy helyen kell ülnie vagy feküdnie. Ezért a hálószobákat és a nappali helyiségeket kell kezelni. Kezeljük az ágyat, a falat, az ajtót, az ablakok környékét, valamint a bútorokat. A szekrény belsőben nem permetezünk, csak kívülről kezeljük, mivel a poloskák nehezen mozognak a ruhaanyagok között. Így nem jellemző, hogy ott élnek. Inkább akkor kerülnek ruhákba, ha a használt ruhát az ágyon hagyják, ezért fontos, hogy a használt ruhát kimossa, és a tisztát pedig tegye el. A permetezés mellett szükség esetén hidegkötképzést is végzünk. Ezt akkor szoktuk javasolni, amikor nagyon nagy a fertőzöttség, vagy nagyon nagy a zsúfoltság a szobákban. A hidegkötképzést sokan tévesen gázosításnak nevezik, de a gázosítás ma már nem elérhető szolgáltatás. Hidegkötképzésnél minden állatot el kell távolítani a kezelt helységből, nem csak a kutyát és a macskát, hanem a halakat, hüllőket, rákcsálókat is. A növények bent maradhatnak, nekik nem állt a kezelés. Fontos tudni, hogy hidegkötkedés esetén lakást el kell hagyni kb. 2 órára, és csak ezt követően lehet újra biztonságosan belépni. Az általunk használt írtószerek Magyarországon engedélyezett írtószerek. A bútorokon, felületeken száradás után nem hagynak nyomot. Ha van is szaga, száradás után megszűnik. A kezelés után fontos tudni, hogy a bútorokat nem szabad vizesen lemosni vagy felmosni a felületet. Ha ezt megteszik, eltüntetik a vegyszert a felületről, és az írtás hatékonysága jelentősen csökken. Felmosni csak a helység közepén lehet, vagy ha valami kifolyik a padlóra. A bútorok és a falak mentén viszont legalább 15-20 cm-es sávot mindenképpen ki kell hagyni. Ha a vegyszer eltűnik, a rovarok nem találkoznak vele, így nem pusztulnak el. A permetezésen és a hidegkötkedésen kívül bizonyos esetekben hőkezelést is végzünk. Erre akkor van szükség, ha erős a fertőzöttség, vagy ha egy-egy gócpontban sok pete és kifejlett poloska található. Fontos, a hőkezelés csak akkor alkalmazható, ha a bútorok elbírják a magas hőt. Egyes modern bútorok fekete fóliás részei ezt nem bírják ki. A helyszínen tudjuk eldönteni, hogy biztonságosan alkalmazható a módszer, és van-e olyan gócpont, amit érdemes kezelni. Mi segíthet két kezelés között az ágyi poloskák számának csökkentésével? Érdemes erősen kiporszívózni az ágyat, matracot, ágykeretet. Ha kanapé vagy franciáj van, a szövetrészt is át kell porszívózni.
Így eltávolíthatóak a peték és a kifejlett poloskák egy része. A peték úgy néznek ki, mint a rizsszemek, de sokkal kisebbek, kb. Egyharmada vagy egynegyede egy rizsszemnek. Fehér, ovális tojásocskák. Ezek eltávolításával jelentősen csökkenthető a csípések száma. A második kezelés előtt egy nappal hívjuk Önt, hogy egyeztessük a pontos időpontról, mikor tudunk menni Önökhöz. A probléma kezelése hosszú folyamat, megszűnni a fertőzés általában az első kezelés után kb. 5-6 hét múlva fog. A második kezelés után kb. 2-3 hét. Ez idő alatt előfordulhatnak még újabb csípések és élő rovarok is. Ez teljesen normális. Ki kell várni, míg az írtás folyamata lezajlik. A második írtás után garanciát vállalunk a munkánkra. Ez azt jelenti, hogy ha a második kezelés után 21-28 nap között még mindig problémát tapasztalnak, például új csípések jelennek meg, vagy olyan élőrovar találnak, amelyet szép nyomva, isfél távozik belőle, akkor értesítsenek minket. Ebben az esetben egy-két napon belül elvégezzük a garanciális kezelést. Fontos tudni, hogy a garanciális munkát 21 napnál korábban nem végezzük el. Ennek oka, hogy sok ügyfél a második kezelés után néhány nappal is még észlel rólokat vagy csípéseket. Ez természetesnek mondható, hiszen a poloskétás folyamata időt igényel. Gyakran előfordul, hogy a 21. napig a probléma magától megszűnik, így nincs szükség újabb beavatkozásra. Előfordulhat, hogy a kezelések után átmenetileg több rovart látnak, mint korábban. Ez nem azt jelenti, hogy szaporodott az állomány, hanem azt, hogy a vegyszer hatására a poloskák nappal is előjönnek rejtek helyeikről. A szerek ingerlő hatása miatt nappal is mozognak, mászkálnak, ezért úgy tűnhet, mintha megszaporodtak volna. Hogyan kerülnek be az ágyipoloskák a lakásba? Amikor ágyipoloskával fertőződik meg egy lakás, érdemes átgondolni, honnan kerülhetett be a rovar. Ez nagyon fontos, mert ha az utánpótlás folyamatosan kívülről érkezik, akkor a fertőzés újra és újra visszatérhet. Az ágyipoloskák többféle módon kerülhetnek be a lakásba. Tömegközlekedési eszközről, ha fertőzött ülésre ülünk le valaki után, vagy összeér a kabátunk, táskánk, és a fertőzött tárgyról, ami tárgyunkra kerül át a rovar. Parkokból, közterületekről, például ha leülnek egy padra, ami fertőzött, onnan is rákerülhet a ruhánkra az ágyipoloska, és ezt be tudjuk vinni a lakásba. Másolnak használt bútort, használt tárgyakat, eszközöket, könyvet. Ez az egyik leggyakoribb forrás. Használt ágy, kanapé, szék, szőnyeg, akár könnyűsejtett ágyipoloskát. Hogyha elmennek szálláshelyre, valahol Magyarországon vagy külföldön, és ott a hotelszoba a szálláshely fertőzött. Onnan is haza tudják vinni az ágyipoloskát a ruháikkal. Érdemes mindig figyelni arra, hogy ne vigyünk be fertőzött tárgyat a lakásba, és gyanús helyekből származó bútorokat, amiket alaposan ellenőrizzük. Ha újra fertőződés folyamatos, akkor a probléma szinte megállíthatatlan, mert mindig friss egyedek kerülnek be a lakásba. Ezek a rovarok nem találkoznak korábban kijutatott vegyszerrel, így szaporodni tudnak, és a fertőzés újra kialakul. Köszönöm szépen, hogy megnézte ezt a tájékoztató videót. Ha bármilyen további kérdéssel marad, kérjük nézze meg a weboldalunkon található kérdések és válaszok részt, valamint hívjon bennünket, vagy írjon nekünk, és igyekszünk rá válaszolni.